Hello, sziasztok! A mai rövid kis videóban szeretném megmutatni, hogy mennyire nem azonos azért a Fusion 360 Advanced Manufacturing moduljában található Steep and Shallow pálya, ugye ami a PowerMill-ből jött, a PowerMill-ben található átfedő optimalizált állandó Z-hez képest. Mind a két programban megnyitottam egy azonos modellt, jó, és elkészítettem azonos beállításokkal a szerszempályát. Nézzük rögtön elsőnek a Fusion 360-at. Ugye ez egy olyan pálya, ugye, hogy a lapos területeken egy ilyen spirális scallop jellegű pályát készít automatikusan, és ez átmegy ugye a meredek területeken egy ilyen kontúr jellegű pályában, és amit látjátok, szépen be lehet állítani, hogy itt ezeket a kis csipkék, amit kellett ezeket csináljon szerszempálya, egy külön ilyen kis szegmens rajta, amit kiszedje, és látható, hogy állandó oldallépéssel csinálta meg, gyakorlatilag mondjuk azt technológiak helyesen, kvázi amennyire ezt a darabot lehetett. Egyébként ez egy 10-es gömbösszerszám, egy 10-es pályatűrése és 5 10-es lépésekkel. Ugyanez a PowerMill-ben, ugye az átfedő optimalizált állandó Z pályánál, most itt le is kapcsolom ugyanígy a modellt, jó, itt is lekapcsoljuk a modellt, hogy ne lássuk, és ugye, hogyha megnézzük, akkor teljesen hasonló, itt ugye a lapos területeken egy 3D offsetnek nevezett pályát csináltunk, míg a meredek területeken egy állandó Z pályát, ugyanígy megvan ugye ez a kis csipkekiszedés, ugyanúgy spirális a pálya. Az, ami különbséget látunk, és itt jön elő, alapvetően teljesen rendben van a Fusion 360, amit csinál, csak vannak olyan részek, ahol ugye mondjuk azt, hogy nem 100%-ig optimális a pálya, nem rossz, nem hibás, csak azért. Na, szóval nem biztos, hogy 100%-ig olyan jó. Na, nézzük például ezt a részt. Ugye itt van ez a 2-es rész, ahol ugye a meredek területből átmegyünk a laposba. Hogyha megnézzük a két programban a különbséget, akkor megnézitek, akkor itt a Fusionben ezen a területen olyan, mint hogy egy kis szigetszerűséget akar itt vagy körbe kerülgetni, tehát nem rossz, csak nem biztos, hogy optimális, ami ugye látjátok, hogy a PowerMill-ből éppen hiányzik, és ez sokkal simább, sokkal szebb lefutású pályát eredményezett ezen a területen. Jó, na hát ennek csak ennyi volt ez a kis röpke videó erről, hogy azért lássátok, hogy milyen különbségek vannak a két program között, hogy azért ugye a kényes területeken nem teljesen 100%-ig lehet, hogy optimális a Fusion, ettől függetlenül nagyon jó ez a pálya, és azért javaslom, hogy használjátok. Hajrá! Sziasztok!